Oké, mérjük fel a nőneműeket. Rendben. Ott egy nőnemű. Wilkinson professzor felesége 80 éves. De nőnemű, nem az a játék? Nem, magamnak keresek csajt. Ó, értem. Tehát a gyakorlat lényege, hogy keres valakit, akivel párosodhatsz. Kicsit halkabban, de ideális esetben igen. Köszi. Köszönöm. És mi a teendőm a szánt segédetként? Segíted a játékomat. Értem. És mi a játék? Ha folyamatosan hazudok egy nőnek, bólogatsz és egyetértesz. De jól néz ki. De mi ez? Limitált kiadású zöld lámpás. A barátom partnert keres párosodáshoz. Nagyon vicces vagy. Ebinek hívnak. Sheldon vagyok. Nagyon örvendek, Rajas Ramayan Kotrapali, szólíts Rajnak. Hello, Raj. Honnan jöttél? A rejtélyes indiai szubkontinensről. Ó, Indiából? Jártál már? Láttam a Gettó Milliómost. Ó, én meg gettó asztrofizikus vagyok. Úgy tudtam, édesapád nőgyógyász. Bocsánat. Márta, gyere! Bemutatom Rajot és Sheldont. A barátnőm Márta. Hello! Szervusz. Szia. Az egy limitált kiadású zöld lámpás. Világos nappal, vagy sötét éjszaka nem menekül előlünk a gonoszok hada. Hát ez valami állati. Köszönöm. Kiválasztottad, melyikkel párosodsz?